Bár ez tétlen. És hogy akkor ez a szegény fickó szintén élvezte. Mert elment tudom képzelni, mit adhattál neki a szexen kívül, mert azóta csak fájdalmat hozol. Egy tüskevegyes negemben és abszolút nem érsz semmit. És megkeserítetted az életünket. Az egyeket, apáit, akit a halálba kerültél. És a tiéd is egy nagy nulla vagy, mint anya, mint nő, és mint ember. De most akkor már nincsen közöm hozzá, a ajándékaidat meg földughatod magadnak, és soha többé nem akarja látni. Hallottad, mit mondtam? Soha többé! Anya, ez meg mi? Halló? Ki hallottál ilyen, hogy fiú így beszél a saját édesanyjával? Mit képzelsz magadról? Várjál, ne fejeztem be, nem fejeztem! Figyelj, érd fel a dolgok? Pokolba vagy, menjetek a pisába! Szarok az összes olyan nőre, mint te is olyan. Elegem van ebből a kibaszott világból, ahol hozzá hasonló erős és magabiztos nők irányítják a dolgokat. Elegem van az összes nőről, mert basztam! Vagy hogy engem basztok meg is, mert szétbasztom az életet, mert tényleg formák vagytok! Akár csak azok az erős és öntelt férfiak is az összes törény politikus, aki vezeti az országot, akiket te úgymond utálsz, mégis majmolod őket. Igen! Igen! Saját forradalmat indítok. A fejben nem nekik ez a mobil, mert lehetővé teszi, hogy mindezt félelem nélkül elmondják neked, úgyhogy közben ne kelljen szemben. Úgyhogy, ég veled, anya! Ne is keresd többé! Ne tekints többé a fiatal cselédednek rabszolgának ajándékodat, vagy akármit neki! Nem akarom, hogy még közön legyen. Ennyi volt. Ég veled! Köszönjük meg! Viszlát, asszonyok! Na, mit szólsz hozzá, drágám? Most már jó. Ki mondta azt, hogy viszont asszonyom? Anya, ez meg mi? Ez én voltam, de egy férfi beszélt. Ez drágám. Na, ez volt egy kedves ajándék neked. Mindig sem a tengernek. Mi? Halló? Anya, ki ez a fickó? Semmit se értek. Halló? Majd később megmagyarázom és visszahívlak. Kapcsolatban a telefonodat, de most azonban, ha csak nem akarjuk, hogy lemenjek a falba, és jelenetet rendeznek, de indító jelenetet a havkönyv. Csak szépen az éremet, és magamatot halott apát pénzét a semmire. És még te ne legyen magma nála. A fegyveren pedig ez a mobil, ami lehetővé teszi, hogy... Jaj. Én is kérhetek magától egy szívesen. Te vagy egy nagy gyúla, te mondod, hogy elemelem a havkönyvök. Ne kelljen semmire. Örömmel teszem. Azért nem akarom. Őszintén. Nem akarom legyen semmit. Menjünk. És nem kellett megharcolnom az életet. Én a semmiből küzdöttem fel magam. És most jól élek. Hála az intelligenciámat, és a jó bevezetnek, mert én igenis érzékeny és intelligens vagyok. Még ha talán nem is látszom magam. És boldog vagyok ebben a kibaszott életben, tudod, egy idióta. Átkozottul boldog. Ja? Édesem, ezt nem kellett vele. Nem hagyhatsz el! Hol van nekem tudta a életet? Bocsáss meg. Jaj, volt egy szörnyű rémálom. Azt állottam, hogy ott voltál egészen közel ahhoz a helyhez, ahol a bombarokban, de én nem találtalak sem, hogy csak kerestelek. De csak a szétszólaltam, hogy találtam meg. Egy kezem, egy kard, egy lábacskát, amit egyenként összeszedtem a félig égett életteletes részeidet, és beleraktam egy gyűjtési hotelbe zacskóba, és eljöttem ide a hotelben, ahol a darabjaikat pillanatra ragasztóval megpróbáltam újra összerakni. Végre sikerült. És amikor elkészültem, láttam, hogy egy szörnyet csináltam. És akkor megszerem a
visszatértél a régi mellékállásodhoz. Össze akarsz jönni vele. Felteszem, hogy egy kényelmesség mögéért visszaság. A recepción érdeklődtem a szavaszám után, de mivel elég sem tudom, erre nagyon udvariasan elmondtam, hogy néz ki. Mire a portás azt mondta nekem, hogy el vagyok tévedve, ezt mondta nekem, el vagyok tévedve. Erre én azt mondtam neki, ki az ember? Tudja, kivel beszél? Erre ő a portás, és topnyos portás azt mondja nekem, nem tudom, hölgyem, és nem is érdekel. Még akkor sem havagolná a római vált. Mi baj van az emberekkel? Azt hiszi, állatok módjára viselkednek meg csak azért, mert szétesek a világ, és megmondja nekem mindenki azt, hogy el vagyok tévedben miért? Azért, hogy úgy viselkednek, hogy semmi sem történt volna, és már maradok voltam. De hát mi más lehetne tenni? Építkeznem a saját ellenforradalmamat, életben vagyok, és önmagam vagyok, megváltoztatni. Igen, de miért tenném? Hát például változott játékot. Ezt a véget vett már a Balázsnak? Nem volt fel! Ha engem akart, hát tönkretetést, a tönkre is tettük. Egyébként igen, a Balázsnak elismerem, megértem el. De egészen idáig nem volt átlagságot az szememben munkad, is csak célozgatnál el a hallgatásodban, és amikor megverted tenni, akkor is csak a telefonba merted megvenni. Nem lettél volna képes a szemem elé állni. Gyáva vagy! Mindig is gyáva vagy! Én viszont túlélő vagyok. Te sosem leszel az, te áldozat vagy. Én bízom a szemben, te, hogy felkapasztottál rá! És ez mindig is így lesz. Azt hiszed, hogy még változott minden? Ne haragudj! Ittam egy kicsit. Ma eltűntél a pokolból. Hát most ott vagyok. A pokolból telefonálok. És most? Most mi lesz? Semmi. Vagy felhívsz már egy kicsit.